Van egy olyan mondás, amikor minden átmegy szarba, hogy feje tetejére fordul, mely nagyon egyszerűen lehet egy leírás az egyik legcsodálatosabb helynek a bolygón, melyet Ausztráliának hívnak, és pont a bolygó alján található, ahol a Homo sapiens egyedek egyedi dialektusa az én instant kifogásom most már, amikor nagy ritkán a betondzsungelbe kell belebandukolnom, és az ott őshonos, hányós, erjedő gyümölcs termékeken élő csulakkák elég hülyének néznek, hogy megpróbáljanak kikérni tőlem eme prédák kárát, naívan ignorálva, hogy én is ugyanerre vadászok. Szerencsére eddig minden alkalommal el tudtam őket ijeszteni eme fenyegető aurával rendelkező nemzetiségi variációt mimikálva. Nem viccelek, eddig minden kéregető nem volt hajlandó lekopni, amikor azt a kifogást mondtam, hogy valamelyik gyakoribb germán eredetű helyről valósi vagyok, de amint meghallják, hogy Ausztrália, egyből lekopnak. Valószínűleg azért, mert tudják, hogy Ausztrália az a hely, ahol semminek nincs értelme, csak azért, hogy minden sarkon halált tudjál vásárolni 100% leárazással. És azt kapcsolják ezzel össze, hogy akkor mindenki onnan... Ki a faszon fordította az Invincible-t arra, hogy legyőzhetetlen, nem csinál más, csak kikap a sorozat alatt? Mármint ezen a rohadt helyen található az egyik leghülyébb állat, ami a legmegemészhetetlenebb és egyik legmérgezőbb dolgot zabálja, ami a Panda Bambusz diéta extrém verziójának az effektusán keresztül szó szerint sima agyat adott neki. Mi látszik is? Természetesen a cukimuki koalákról beszélek. Na most a pandákról szóló videómban megemlítettem a specifikus szar diétának az eredményeit, melyek közé beletartozik az energiatakarékosság miatti agyzsugorodás, sok pihenés és elhűlés. Ezek a teremtmények olyan rettenetesen hülyék, hogy nem tudják felismerni az egyetlen dolgot, amit megesznek, avagy az eukaliptusz leveleket, ha nincs egy boton. Lerakhatsz elé annyit, amennyit akarsz, a valódi Blinky Bill csak bámulni fogja, míg éhen nem hal. Ez a típusú leírhatatlan hülyeséget egysejtűeknél nem lehet megfigyelni, viszont mivel Ausztráliából jön, ezért viseli a hazája jellegzetességét, mert még így is veszélyes az emberekre. Mármint 2006-ban néhány csodabogár el akart lopni egy koalát, hogy eladják, de miután a koala megmutatta az Ausztrália azonosítóját, tehát szétkarmolta és harapta őket, inkább lefújták a tervet és elloptak egy krokodilt, mert azt egyszerűbb volt kirángatni a 2,5 méteres kerítés fölött. Szóval miért is ne, összegyűjtöttem néhány Ausztráliában zsengő állatot, melyek szerintem Ausztrália megtestesítői, semmilyen leszögezett sorrend szerint, az utolsó állatot leszámítva, ami azért van ott, mert az az igazi, presztízs, ausztrál köcsög. Kezdjük a hacacárét a legjellegzetesebb ausztrál állattal, mely nem található meg a nyugati szomszédban lévő Alpokban. Higgyétek el, kerestük őket néhány éven keresztül zekkel. Egy másik szociális és nem faktuális anomália ezzel az állattal, hogy vannak irónia nélküli őrjöngő vadbarmok, akik azt hiszik, hogy a kenguruk csak robotok, és maga Ausztrália nem is létezik. Mármint, na... Szerintem a helybéliek eléggé jóvá tudják hagyni, hogy valami organikusság van ezekben az erszényes mitugrászokban, mikor ezek a belsőségek vasdarabok nélkül szétlocsannak a vadonatúj autón, úgyhogy a kenguru volt az agresszor. És megjegyezném, hogy nem mindegyik egy picike kis zsebibaba, tekintve, hogy a legnagyobb kiadásban kapható hidraulikus kerítéskirúgó szúróvágú lábkörömmel rendelkező, ahogyan a helybéliek hívják őket, kantok, a vörös... Azt a kurva, leköptem a monitoromat. A vörös óriás kenguruk általánosságban 180 cm magasak, de egyes források szerint meg tudnak nőni akár 2 méter magasra is. Azoknak a kőbányai karatéban feketőves, én mindent legyűrök malátás harcművészmestereknek, akik éppen alábecsülik ezeket a statisztikákat, mert irónia nélkül azt hiszik, hogy meg tudnának verni egy Rottweilert, mondom, hogy egy rugás ezektől a kigyúrt szájba baszlaktól megvan 850 PSI, csak összehasonlításképpen egy hiéna harapása 1100, és azok a csodabogarak pont a harapásukról, meg egyebekről híresek. És mint korábban említettem, van körmük is, extra bazd megként. De ha már harapások, legviccesebb dolog, annak ellenére, hogy a pofa kialakításuk úgy néz ki, mint egy elbaszott otromba módon másnapos nyúlszarvas teveegérnek, majdnem akkorát képesek harapni, mint egy kibaszott grizzly. Na de itt jön a legjobb rész.
Rendes medvék, nagy macskák, vagy hasonló nagyobb szárazföldi csúcsragadozók hiányában ezeknek a szteroidtároló erszényeseknek nem különösebben kell semmitől sem tartaniuk, amikor nem számoljuk az égfarkusasokat és dingókat, ameddig még csak felnövő státuszban vannak, de persze a kutyafélék ellen így is van egy túl effektív és Ausztrália módjára szadista védekezési offenzív technikájuk, mely azzal kezdődik, hogy hallgatnak az ősi hívásra és bemenekülnek a vízbe. És ha a dingó, kutya vagy annak az aggódó gazdája utána megy, akkor egy nem elegáns, kevésbé ritualisztikus keresztelést ad az adott állatnak, mely extra névadása helyett csupán kivon egyet az élők soraiból. Szóval igen, egy felnőtt kengurura a legnagyobb veszély egy nagyobb felnőtt kenguru, mindezek ellenére agresszív dögök, akik előszeretettel keverednek konfrontációba mindennel, ami ember vagy ember alkotott. Egy ragadozó azért támad, mert éhes, egy préda azért, mert fél, és mindkettőnél azért kerültél fel a halállistára, mert úgy érezték, nem volt más opció. Egy kenguru azért támad meg, mert méreg nélkül kellett kiérdemelnie Ausztrália nemzeti állata díját, ami azért tiszteletre méltó most így belegondolva. Na de ha már Ausztrália és emiatt egyértelműen mérgek, akkor már megemlítem a második legjellegzetesebb forrását, vagy a kígyókat, és azon belül is a nagyligák legnagyobbikára megyünk egy viszonylag félénk is jószággal, a kis pikkelyű tajpánnal, aki valószínűleg csak azért az Ausztrália kódolása ellenére, mert még mindig nem fogta fel, hogy az egész méregetést nem fogakban teszik, és még csak nem is olyan típusú kígyók. Ez a megáltalkodott kis bioterrorizmus aranybánya az északi területeken található, szóval nem futnak annyira gyakran bele homo sapiens egyedekbe szerencsére. Mint említettem, ha fenyegetve érzi magát, akkor inkább próbál menekülni, mint sem harcolni, és szégyelli a méreteit, mert mérges kígyóhoz képest viszonylag kicsi, 6 mm-es méregfogakkal rendelkeznek. Na de mint tudjuk, főleg egyes ázsiai kultúrák promotálásával és legfőbbképpen hisztiével, hogy a méret nem minden, és valamiféle teljesítményt is hozzá kell rakni, szóval éppen ezért ez a kant úgy döntött, hogy szerényen azzal fog kompenzálni, hogy statisztikailag a leghalálosabb mérget fecskendezi be azokkal a 6 mm-es pusztítókkal. Ez a méreg 200-szor erősebb, mint a legtöbb csörgőkígyónak, és 50-szer, mint az erősebb kobrák mérgei. Ez a méreg tartalmaz miotoxint, mely miatt az izmaid és szöveteid elkezdenek lebomlani, ami nekrózissal is jár, és veseleállással is. Prokoagulánsok, hogy több vérrögöd legyen, hát ha elvisz egy kegyelemsztrók, nefrotoxikot, mely abban hasonlít a miotoxinra, hogy szintén az izmokat bassza szét a vesékkel együtt, és segít abban, hogy ne mozog sokat abba a kevéske időben, amit élve töltesz, miután megkapod ezt a szurit. És persze végül, de nem utolsó sorban többféle neurotoxint, mely szintén bénulást okoz, csak nagyon hamar viszi arra a szintre, hogy nem is mozdulsz utána, mert a szíved és tüdőd is megbénul a francba. Szóval értékelt, hogy mindig veszed a levegőt, és most pedig manuálisan, amiért még csak bocsánatot sem kérek. Minden esetre, ha ez a csoda megharap, akkor kevesebb, mint egy óra alatt a más világon tudod a korábbi idők hülye gyerekeit szivatni azzal, hogy mit csinálnak a leszármazottai. De az utolsó földön töltött élményeid az, hogy irgalmatlan fej- és gyomorfájdalmakkal összehányod a jövő évet is, miközben minden maradék vízcseppet kiizzadod, és lenyugtathatatlan módon pánikolsz, mert érzed, hogy rohadtul meg fogsz dögleni. De az ausztrál csattanót a végére hagytam. Ugye, amikor egy kígyónak erős a mérge, akkor annak megvan az indoka. A királykobráknak, akik egyébként nem is kobrák, azért kell egy elmebeteg méreg koktél, mert más kígyókat fogyasztanak, és fajtól függően változik, hogy mi effektív mennyire. Vagy ott vannak a tengeri kígyók, akiknek azért kell gyorsan ható erős méreg, mert halakat esznek, és azokat elengedni egy harapás után nem ajánlott a nyílt tengerben. Viszont a kis pikkelyű tajpánok, tudjátok, miket esznek? Nem ausztrál óriásokat, akiket kihalásba vadáztak, vagy valami ultra méregálló ausztrál rákot, vagy mit tudom én, mert Ausztráliából mindent ki lehet nézni. Kérem szépen, ez a cukimuki, sivatagi kiszkusz technikailag a halálcsillag lézerét használja, hogy evokokat öljön. Mert a kis pikkelyű tajpán egerekre és patkányokra vadászik. Ha már meg lett említve néhány kártevő, alapjáraton szerintem a kullancsok senkinek sem a kedvencei, tekintve, hogy akaratlan, undorító és nagyon geci kis vérszívókról van szó, akiket sose buli találni sehol. Na ezt a mondatot halván Ausztrália annyit mondott, hogy fagnasöröm, és lelőhelyet nyújtott az Ixodes holociklusnak, avagy az ausztrál paralízis kullancsnak, ahol a felnőtt nőstények valami leírhatatlan, szadista módon a nyálukkal kétféle neurotoxint fecskendeznek be.
Az egyik a holociklotoxin, ami csak ezeknek a geciknek van, ami beleugat abba, hogy hogyan kéne az idegeidnek működni, mint egy Karen, és preszipnatikus neurotoxint, ami konkrétan blokkolja a jeleket, amit az agyat küld az izmaidnak. Egy felnőtt nőstény példány elég ilyen turpis méreg koktélt nyálaz az áldozatába zabálás közben, hogy egy kisebb kutyának vagy macskának esélytelen legyen a beavatkozás nélküli túlélés, és életveszélyes gyerekeknek meg legyengült felnőtteknek. Csak mint tudjuk, a kullancsok a homo sapiens nőjegyedeivel ellentétben nem karmolják szarrá egymást a legnagyobb lényegtelen hülyeségeken. Szóval egyáltalán nem bánják, ha osztozni kell. Sőt, az sem, hogy egymás nyálát szivogatják ezzel, meg az sem, hogy ezzel ki tudják nyugasztani, akiből zabálnak. Na de annak ellenére, hogy Ausztrália jellegzetessége, hogy minden mérgező, egy picit térjünk vissza valamire, aminek nem kell kémiai beavatkozás annak érdekében, hogy néhány agyérütő eret elpattintson, mármint megvan az erőszak elkövetésre ezeknek az állatoknak az ereje és eszközeik, de Ausztráliával ellentmódó módon, ha nem balfaszkodsz, akkor egyébként nyugis állatokról van szó. Ez az állat pedig nem más, mint az emu. De az indok, amiért őróluk beszélek, a sokkal agresszívabb kuzinjai helyett, azt leszámítva, hogy a kazuárok azok nem Ausztrália exkluzívok, az egy esemény volt Ausztrália történelme folyamán, amikor is ezek a csodacsiripek egy lőfegyveres konfliktusba keveredtek az ausztrál katonai erőkkel, és nyertek. Természetesen nem egy vérrel folyó genocidium győzelemre kell gondolni, ahol az emuk mindenféle háborús bűnt követtek el, melyekre nagyon büszkék csak azért, mert nyertek, és a mai napokban menőnek mondják ezeket, míg hipokrita módon más háborús bűnökért ezerrel ostoroznak másokat, annak ellenére, hogy folyamatosan sírnak, hogy így meg úgy szégyellik azt a korszakot. Ez emberi adottság, vagy hülyeség. 1932-ben Nyugat-Ausztráliában búzát akartak termeszteni. Na most ott kezdődnek a problémák, hogy Ausztrália. Viszont több ezer búzaevő, szárnyas, köpködő és atomreaktorokkal rendelkező mérges pókok helyett 20 000 emu rohanta le ezeket a farmokat, ami ellen nem tudtak túl sok mindent csinálni a farmerek, szóval segítséget kértek a kormánytól, akik mivel Ausztráliából vannak, bevetették novemberben a hadsereget, akik 2 darab első világháborús Lewis géppuskákkal próbálták amerikai módra szabályozni a populációt. Persze ez nem ment zökkenőmentesen, tekintve, hogy mint tudjuk, a legtöbb állat nem annyira törékeny, mint az ember, főleg nem egy futómadár, szóval abszolút nem volt mindegy, hogy hol voltak eltalálva, mert sokszor nem okozott más rajtuk, mint sem egy kellemetlen bibit, és körülbelül 10-20 töltény kellett egy madárhoz. Ehhez a komplikációhoz még rámegy az is, hogy az emuk futó madarak. Szóval amint tüzet nyitottak, az összes pikpak kifutott a Lewis hatásos céltávolságából, nem beszélve arról, hogy a Lewis géppityú indokkal lett kivonva a forgalomból, tekintve, hogy hajlamos volt összeszarni magát, illetve a poros, forró ausztrál vidék sem volt neki ideális annak érdekében, hogy ne szarja össze magát. És ha az nem lenne elég, az emuk alkalmazkodtak az emberekhez, és néhányuk elkezdett örködni, és amint bármi jele volt bármilyen ausztrál katonának, egyből leadta a jelet, mely miatt mire odaértek, már csak nagyrészt nyomok maradtak a jelenlétükből. Végül decemberben az ausztrálok bevetették a híres franciák által tökéletesített manővert, és bedobták a fehér zászlót. Az emu háború az ausztrál katonaságnak 10 000 tölténybe, és nem 2 forintba, és rengeteg sírásba került, csak azért, hogy a 20 000 emuból sikeresen kiiktassanak kevesebb, mint 1000. És ez a nagyon dióhéjba foglalt története annak, hogy hogyan kapott ki Ausztrália emuk ellen. Itt jönne az a része a videónak, ahol elvileg fel kéne hívnom az arachnofóbiásoknak a figyelmét arra, hogy el kéne nézni, de arachnofóbiával miért kattintasz egy videóra, ami ausztrál állatokról szól? Konkrétan a pókok vakandája. De nem akarom túlzásba vinni a pók témát, szóval ugyanúgy, mint a kígyóknál, itt is az aranyérmes után mentem, mert hol máshol lenne a legmérgezőbb pók a bolygón, mint sem Ausztráliában. Ez pedig nem más, mint a Sydney tölcsérhálós pók, egy kifejezetten agresszív, 5 cm nagyságú pók, mely nem csak hogy a te bőrödön, de a bőrkabátodon is képes beléd marni, mely kevesebb, mint fél óra alatt képes múlt időbe tenni. De persze, ezt nem valami nyugis ellazulós, majd hogy nem nyugtató módon teszi, melyel elfogadod a sorsodat, és mosollyal az arcodon vonulsz el. A fasz! Ha nem kapod meg az ellenmérget, akkor a földön rágva nyáladzva görcsösen és magaslázzal örülsz annak, amikor vége. És itt jön be az ausztráliai extra poén, mert körülbelül fél évvel ezelőtt felfedeztek egy másik tölcsérhálós pókot, mely ugyanúgy néz ki, hasonló mérge van, 2-szer akkora, mint a Sydney tölcsérhálós, beleértve a méregmirigyét, és úgy lett elnevezve, hogy a Newcastle nagyfiú.
Big Boy. Hivatalos név. Viszont az eddigi állatok ellen volt ellenméreg. Ez az állat nem Ausztrália exkluzív, ami mondhatjátok, hogy csalás, viszont bocsánat, ha ez a csodapuha nyúnyúnyú csak egy helyen lehetne, akkor az abszolút tiszteletlen, fordított logikájú hülyesége miatt nem létezik, hogy nem lenne ausztrál. Mint ahogyan elkezdtem ma mondani valómat, a legmérgezőbb pók és kígyó ellen van ellenméreg, viszont tök mindegy, hogy hova fejlődik az orvostudomány, ennek a mocsoknak a csípésére valószínűleg mindig a legjobb dolog, amit tudsz tenni majd, az lesz, hogy imádkozol az istenséghez, akivel nem sokára találkozni fogsz. Ez az állat pedig nem más, mint a kúpcsiga. Az elcsiszett történet ott kezdődik, hogy ez egy tengeri csiga, ami egy kibaszott ragadozó, és nem mit tudom én mozgásra nem képes vagy alig képes állatokra vadászik, mint a tengeri csillagok, hanem aktívan nyír ki és eszik halakat, más csigákat és tengeri férgeket, amik képesek sokszor maguk is effektív ragadozók lenni, amikor nem egymás szurkálják londoni szeretettel. Ha nem értetted a viccet, akkor nézd meg az előző videómat. A vadászat során a kúpcsiga először beazonosítja a leendő áldozatát kémiai receptorokat használva, ami a szifonyában találhatóak. Ezzel nem csak hogy közeli, de viszonylag messzi prédáknak a hollétét is be tudja azonosítani. Miután a célkereszt a mit sem sejtő prédára van rakva, akkor szépen lassan igazi csiga módjára megindul. Amikor a közelébe ér, akkor szépen oson rá, miközben már most megkezdi a prédájának a drogozását, azzal, hogy egyfajta nyugtatót pumpál a vízbe, ami miatt a prédának az "Úsz már el, baszd meg!" ösztöne nem vág be olyan hamar. Majd egy kibaszott módosult fogszigonnyal megböki az áldozatát, mely telepumpálja gyorsan ható méreggel, hogy ne tudjon elmenekülni, miközben behúzza a szájába és lenyeli egyben. Ez mind szép és jó, meg érdekes, hallom egyes nézők gondolatát, de mitől lesz ez Ausztráliához méltott elbaszottság, aminek a mérgére sose lesz ellenszer? Nemes egyszerűséggel, mert a mindenható természetanya úgy gondolta, hogy az összes mérgező állat közül egy puha testűnek kell adni azt a lenyűgözően kreatív adottságot, hogy több méregfélét tárol, és szabadon dönti el, hogy melyik típusból mennyivel áldja meg az áldozatát vagy provokálóját. Aztán döntsed el, hogy mit érez vagy gondol egy kibaszott csiga, amikor neked csinál egy ilyen koktélt, mielőtt beledöglenél. De a legendák szerint pont van időd elszívni egy cigarettát előtte, ezért is hívták cigarettacsigának egy darabig, de ez csak tévhit. Van időd többre is általában, ha egyáltalán meg tudod gyújtani, meg elszívni, miközben összefosod magadat a fájdalomtól. Na de itt az ideje megint csalni egy picit egy nem Ausztrália exkluzív állattal, mert viszont ugyanúgy kiérdemli a helyét az elbaszottsága miatt, meg azért, mert a legendás Steve Irwin kedvencei voltak. Ez az állat pedig nem más, mint a bordás, avagy sósvízi krokodil, mely természetesen a legnagyobb krokodil és legnagyobb hüllő a kibaszott földön a 6 méter hosszúkkal. Mert persze, ha már a szárazföldön és egyes vizekben a kenguruk zakratnak, szárazföldi méreg nélküli egyenlítő nélkül, akkor már Ausztrália belerakja a többit a vizekbe, a többi mérgező vízigeci mellé. Mert Ausztrália. Ja, és persze, mint tudjuk, a többi krokodil sem fél az emberektől, ez meg végképp nem. A legnagyobb panasza azt leszámítva, amikor a pszichomajmok tárcát csinálnak belőle, az az, hogy egy kicsikét túl sovány az emberhús. Mindezek és hatalmas mérete ellenére természetesen a vadászati stratégiája tökéletesen kihasználja az emberi gyengeségek összes pontját, mert bazd meg annak ellenére, hogy 6 méter és több tonnás, ez a nagyvízi rutypocsán a bujkálás és hirtelen végbe menő gyors mozgás mestere. Egy vízpart közelébe türelmesen elkezd várni, és mivel a szemei és orjukai a feje tetején vannak, ezért nem kell sancolnia, hogy mikor közeledik mi, és levegőért sem kell feljönni, majd amikor valami elég közel ér, akkor olyan sebesség, aminek illegálisnak kéne lennie egy ekkora dologtól, az erős farka segítségével kicsap a vízből, és a túlméretezett, túlerős állkapcsával rároppant az áldozatára, mely eléri a tényleges ipari, nem szar hidraulikus prés nyomás erősségét, mely 3000 PSI környékén kezdődik, és ez a csoda képes akár 3700 PSI-jal roppantani. Ha ezután a préda még él, mert az élet mindig talál utat több szenvedéshez, akkor a krokó berángatja a vízbe és belekezd az ikonikus halálforgásba, amikor is még egy áram által mozgásba hozott veszélyes szerszámot kezd el utánozni, és a prédával a szájában elkezd pörögni, mint egy pszichopata fúró, mely nem csak diszorientálja teljes mértékben az áldozatot, de azt lenyelhető darabokra is szaggatja. És Steve Irwin, a kibaszott legenda, nyugodjék békében, ezekkel a technikailag nem kihalt dínókkal játszott gondtalan módon.
No, beszéltünk több aranyérmes veszélyforrásról, legmérgezőbb pók, legmérgezőbb csiga, legnagyobb krokodil, legmérgezőbb kígyó, biztosan nincsen itt már más, ami röhögve naív gyermek. Természetesen itt található a legmérgezőbb hal is, amikor persze úgy nézzük, hogy nem megeszed. Korábbi videóban elsütöttem a poént, szóval nem fogom újra, ez itt a kőhal. A legmérgezőbb fecskendezhető méreggel rendelkező hal, ami a hátán lévő tüskékből fecskendez egyenesen a talpadba, mert túl jól játsza el, hogy egy hal, akarom mondani kő. Ja, és persze szereti a sekélyparthoz közeli vizeket, mert persze Ausztrália legmérgezőbb hala egy titoktartós lábfétises köcsög, aki imádja, ha rálépnek azokkal a terjedelmes, büdös lábakkal, de biztosítani akarja, hogy ezt az illetőt ne mondja el senkinek. A méreg természetesen mondjuk együtt, neurotoxin. Komolyan mondom, ennek a helynek a megszállottsága ezzel az anyaggal oda fog vezetni, hogy az Aperture cég a Portable GLaDOS-szal együtt egyik nap fel fog bukkanni Ausztráliában, mint a vadon része. Illik tekintve, hogy itt még a háttérbe szoruló természetes eszközök is lehetnek kibaszottul mérgező állatok. Ha nem hordtál vastagtalpú cipellőt a strandon és véletlenül ráléptél erre az egyesek által háziállatként tartott kőre, akkor legelőször is számítanod kell az egyik legintenzebb és kínzó fájdalomra, amit a fájdalomreceptoraid rá tudnak erőltetni, mely elvileg annyira elviselhetetlen, hogy néhány áldozat könyörgött azért, hogy amputálják le a lábát a picsába. Ami valósággá is válhat, ha nincsen kezelve, mert a szúrás helyén a bőr eleinte bevörösödik, majd duzzad és végül elhal, tehát nekrózis megy végbe. Nyami. Persze közben elkezdesz egyre szarabbul lenni összehányva magadat, miközben egyre nehezebben veszed a levegőt, és szépen egyre jobban egy erős görcs tart a földön, miután totál lebénulnál és nagy nehezen véget érjen az egész, mert megállt a szíved. Szerencsére van ellenméreg, de a fájdalom elvileg így is egy többnapos basszúgy meg. Miért? Mert Ausztrália. Na de van még egy állat, amit meg kell említenem, mely rosszabb, mint minden, amit felsoroltam. Sőt, az indok, amiért inkább mennék a szubnautikába lévő óceánba vízilabdát játszani egy kibaszott Reaper Leviathánnal, mielőtt Ausztráliába megyek bele a kibebaszott vízbe. Mert mi rosszabb, mint egy 55 méteres agresszív baszógy meg? Egy 2 centiméteres kocka alakú medúza 1,5 méter hosszú csápokkal, ami természetesen a legmérgezőbb medúza a kibebaszott bolygón. Na most, ez a kis geci 2 centiméter nagyságú, és baszógy meg mérgét lehetne arra fogni, hogy hát picike és nem akar, hogy elszabd a csápját. Ezt megoldhatná egy gyengébb méreggel, ami instant csak fáj, és nem tudom, akvafóbiát okoz, vagy valami, hogy az esetleges csápszabdosok lenyugodjanak. Na de nem véletlenül mondom erre a gecire, hogy a legausztrálabb dolog, amit valaha összeausztrálkodott a kibebaszott föld, mert a többi méreggel ellentétben, amikor ennek a nyomorult, agyatlan tuskónak a csápjaihoz hozzáérsz és megcsíp, akkor nem érzel semmit. Tehát nem csak nem látod, de még csak nem is érzed, hogy a felborult ausztrál logika szerint valamit is elbasztál. Majd 10-30 perc múlva semmiből elfog egy olyan erős halálfélelem, hogy majdnem egyből egy pánikrohamot kapsz, mielőtt ez a félelem egyre jobban jóváhagyná magát, mert leírhatatlan fájdalmat kezdesz el érezni az egész testedben. Mielőtt szokásosan elkezdenél okádni, mintha megszállt volna a sátán, ahogyan szétmegy a fejed és leírhatatlanul égő érzést érzel a bőrödön, majd csak hogy még jobban kedveskedjen a méreg, ezután vérnyomásodat is annyira felnyomja, hogy volt olyan, akinek elpattant egy ér a fejében miatta, és ezért kapott agyvérzést. Aztán a nagy kínok között, ha nem kapsz szívrohamot, vagy agyvérzést, vagy nagy nehezen megfulladsz, leáll a szíved, vagy a legcukibb módon minden szerved előtte. Azaz egy mázli van, hogy van már ellenméreg, de akkor is a többi geci legalább egyből mondja, hogy baszódj meg, nem pedig ez a nem láttál, mert egy láthatatlan kis pöttöm geci vagyok, túlméretezett csápokkal, szóval fél óra múlva jeleztettem a testeddel, hogy baszódj meg, amiért nekem jöttél, ami nekem sem előny, mert még csak agyam sincs el, hogy szadista legyek legalább. Hol máshol, mint Ausztrália? Viszont búcsúzás előtt szeretném bejelenteni, hogy készülőben van még mindig a következő nagy videóesszé, és valószínűleg ezután a videónak a felrakása után azzal fogok foglalkozni, hogy el is készüljön, szóval a kis időre el fogok tűnni. Türelmeteket előre is köszönöm, és remélem várakozás megéri majd. Na de én megköszönöm szépen a figyelmeteket. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, és fejeld meg a feliratkozást a csengővel együtt, és osszad meg a gondolataidat a kommentekben. Discord szerveremhez link a leírásban. További kellemes estét!